Van egy pillanat, amikor még minden ismerős, de már tudod, hogy pár órán belül minden megváltozik. Ez most egy ilyen pillanat. Egy hátizsák, egy jegy és egy irány, ami messzebb visz, mint ahova eddig mentem. Nem egy nyaralásra indulok, ez egy út, ami kérdésekkel kezdődik, és válaszokat csak útközben ad. Most még csak az autóban ülök, reptéren, de fejben már máshol vagyok. Ez nem egy helyről szól, hanem arról, mi történik akkor, amikor elindulsz, és nem tudod pontosan, hova vezet. Még csak egyszer utaztam Dél-Amerikába bizniszen, de az inkább rövidebb út volt. Itt a 11 fél órában nagyon hasznos lesz, gondolom. Úgyhogy most itt vagyok a váróban, nagyjából még 1 órán van a gép indulásáig. Ittam, ez tényleg olyan, mint egy egészen elképesztő. Mint egy hotelban, amikor elmész félpanzióra, és mondjuk a reggeli, ilyen büfé reggeli, a tea, kávé, üdítő, meleg ételek, hideg ételek, süteményt, még tiramisút is találtam, sőt még fagyit is. Úgyhogy nagyon jó. Úgyhogy nem sokára indulok. Szia! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Ez az én székem. Fogom kísérletezni szépen, de itt egészen elképesztő, hogy a lábnak is mekkora hely van. Van egy elég nagy monitorom, saját ablakom. Többször? Water, please. Thank you very much. Ezt a csomagot benne minden. Fél. Szemmaszk. Egy konf. Köfe. Ez is egy érdekes felirat volt, hogy egy kicsit módosították a kínai verzióra. Felszállásidő. Közben Captain America. És fent elrugaszkodtunk. Megyünk. Megkaptam az ebédem. Egészen elképesztő, ezt nézd meg. Vége lett az ebédnek. Nagyon nagy adag volt. Előétel, főétel, rák, desszert, valami tiramisu-szerűség, gyümölcsel. Nagyon-nagyon tele vagyok, pedig kéne aludni. Moszkva fölött egy kicsivel, hát még azért van. Ezt még muszáj megmutatnom. Miután kaptam egy paplan
elég messze van a metró, hogy látom, meg kell keressem, hogy jutok a szálláshoz. Ha jól láttam az itiner szerint, a 2-es metróvonal 17 megálló. Hát lesz egy óra, másfél. De hát úgyis csak 2-től van check-in, úgyhogy igazából annyira nem vanok. Csak nehéz a bőrönd. Na, hát itt a jegymasina. Itt kéne nekem jegyet váltanom valahova. English. Na és akkor a 2-es vonal. Igen. Akkor most csináljuk ezt a QR code payment-et, legalábbis próbáljuk. És beszkenneljük ezzel az Alipay-vel. És megvan. Elvileg jó. Megvan a jegyünk is. Haha. Aztán elvileg ez a metró. De igazából fogalmam sincs, hogy ez minden jó-e, de ott a lány 2, azt keresem én, akkor elvileg jónak kell lennie. Akkor nézzük, hogy be tudunk-e jutni. Nagyon jó, be tudtunk jutni. Kínai metró. Beszálltunk. És szépen megyünk a hotelhez. Elvileg. Nagyon remélem. Följöttem a metróból. Úgy látom, hogy mindenféle árusok vannak. Jó, az is tolja neki gombócot. Ez szerintem jó kis kínai gombóc. Csű, de jó. Hello, 你好。你好。吃什么看价来？小笼包。你好。你好。No. 来早餐来看一下啊。No, little. Mindjárt meg lesz az első megtekintés, az első pillantás shanghai reggelre. És itt vagyunk. Nagyon jó. Arra megyünk, baby. Az irány is jó. Hiszen elképesztő érzés kering most bennem. Hát azért egy Starbucksot ide is raktak. És ami az érdekes, hogy járnak az autók, buszok és nincs zaj. Bakker minden elektromos. Ezek a mopedek is mind elektromosnak. Na, azért ott a túloldalon ott valami karácsonyi dekorációt azért látni. Azt gondoltam, hogy egyáltalán semmi nem lesz, de azért mégis. Azért te is hallod, hogy itt nincsenek hangok. Semmi. Konkrétan. De nagyon érdekes. Elindultam. Teljesen némán. Szevasz! Hát te hogy kerülsz ide? Igen. Ő az. Itt a szállás. Na, megkaptam a szobát. Nagyon jó. Hello. Még vizes az alja, most mosták fel. Teljesen rendben van ez a kis fürdő.
Nagyon magány. A tükör az mit tud, hogy meg lehet nyomni? Okay. I got it. Thank you very much. This lane, I show you. This lane, Dong Taixiang. How is the... Okay. Yeah. Okay. Megkeresem a People Square, meg a People Parkot, gondolom egymás mellett van a kettő. Csak össze ne törjem magam. Nagyon jók ezek a kis utcák. De csak nagyon kell vigyázni, mert tényleg minden elektromos, és már kétszer majdnem elcsapott valaki. Jó lenne, ha nem következne ez be. Még mindig nem hiszem el, hogy itt vagyok, kicsit szürreális számomra ez a váltás. Jó, éhes is vagyok lassan. Ez a People's Park. Megnézem. Ki zöldre vágyunk. Szépen ültetik ki a virágokat. Gyönyörű. Vannak sokan. Komoly szett. Ez a leves, ez nagyon ilyen húsleves-szerű. Abszolút az otthoni húsleves, csak nincs benne metél tészta. Nagyon testes. Nagyon jó. Ilyen paplan van ráhúzva mindenkire. Szélvédő vagy melegítő gyanánt, mondjuk ez meg ilyen macis, meg az ülés is. Pistet föl, ő is, meg ők is. Azért van karácsonyfa itt is. Próbálok egy ilyen bérelhető kerékpárt. Nem tudom, hogy milyen lesz itt a kínai forgalomban kerékpározni, de megpróbálom minden esetre, aztán meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Ő az. Nagyon konkrét, egyszerű. Ilyen QR kódot kell beolvasni. Óriás felhőkarcolók mindenhol. Na, azért van egy kis Christmas dekoráció itt is. Nagyon kevés, de hoteleknél.
az az épület ott, amit látni, a magas, ez a világon azt hiszem a második, 635 méter magas. Egészen elképesztő épületek vannak itt, döbbenet. Az ember kicsinek érzi magát. Itt azért van egy kis karácsonyi hangulat. Ezzel nem tudok betelni. Erre azért nem gondoltam, hogy Kínában még jó, persze egy turista rész van, a hoteleknél van karácsony. Ez az épület 635 méter magas. Gondolj bele, az Eiffel-torony 300. Kuala Lumpurban a Petronas tornyok 435, ez pedig 635. Mivel itt föl lehet menni a legmagasabb épületnek egy 185. emeletére. Most ezt fogom megnézni. Látom, egy kis beléptetőrendszer van, ahogy azt Kínában már megszoktuk mindenhol. Szálltunk a liftbe kb. 15-en. Pofai baráttal ismerkedtem meg itt vele. Ő kínai, de Amerikában él, Seattle-ben. Here we are. Hello guys. Elindult a fénysó, amire vártam. Ez a kínai tévés rádiótorony. Ő se pici. Olyan 380-400 méter körül lehet. Hát. Shanghai nem mindig volt ez a futurisztikus óriásváros. Több mint 1000 évvel ezelőtt még egy apró halászfalu állt itt a Jangtze torkolatánál. A város igazi felemelkedése a 19. században kezdődött, amikor kapuk nyíltak a világ felé, kereskedelemmel, kultúrával, konfliktusokkal. Ma Shanghai Kína egyik legfontosabb gazdasági és kulturális központja. Egy város, ahol több ezer éves hagyomány és a jövőbe mutató technológia egymás mellett létezik. Régi utcák, modern felhőkarcolók. Ez egy ritmus, ami soha nem áll meg. That's what I talk about. 6 p.m. 6 p.m. You're right, man. Oh, even this one. Oh, that's what you saw yesterday. Ahogy leszáll az este, Shanghai teljesen átalakul. Fények, felhőkarcolók, a Shanghai Tower árnyéka. Egy város, ami éjjel sem pihen.
Itt most megállok. Ez volt Shanghai. De az út nem ér véget. A következő állomás Longjiang. Tarts velem továbbra is!